Szevasztok gyerekek! Idióta. Ja, az vagyok mi? Nem. Nem. Na, kózunk fölfelé. Ugye, úgy lett volna Skype videóba csinálok, de fasztak van kedve mindig figyelni, hogy most hány perc van hátra. Inkább GoPro-val. Itt a GoPro. A nagy GoPro. Az. Már a harmadik, hogy mászkálok felfele. Ezzel simán tudnék fogyni. Ja, tudnék. Na, ismerős ez a szoba. Gyerekik. De mi van itt? Benne a szoba. A szobabocikli. Ez az öleim szobája. Itt lehet kilátni. Szevasztok, így vannak az irigyek utcája. Az irigyek utcája. Látod? Az irigyek utcája. Ott egy irigy. Óle. Nem látok irigyet. Nem látok irigyet. Nem látok irigyet. Na. Plasma TV! Jaj, bocs, mindig ezt a hülye mikrofont fogom. Plasma TV, Plasma TV. Jó éneké, jó. Blue TV. Ott a YouTube, a YouTube. Hülye vagyok én már? Ja. Szóval, de hát ez a szüleim, fatalom vette, nem... Szóval, milyen mondanád, hogy... Wow, de gazdagok vagytok. Nem. Szóval bicikli. Menjünk egyet. Na, szóval biciklizek egyet nekem. Dehogy, hogy már. Na, innentől is. Ennyi volt a lényeg. Csá. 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 Hülye vagyok ma. Tudom. Most jön a bátyám szobája. Jesszusom! Ne nézd a lehetetlenséget. Micsoda a lehetetlenség van itt. Ezt nézgetszi. Valahogy mindig úgy csinálni, a mikrofon, mert biztos már volt, hogy párszor a mikrofont fogtam meg, bocsi. De hát bazd meg. Ennyiből száll a GoPro háló. Itt meg a... Üzében lehet kell. Hello! Hülye vagyok. Ja, van egy pár csövegély, amit nem is eszik meg. Hát én már elég megettem volna. Hangfal. Tudom mennyi ez a hangfal, bazd meg, amit bátyám vett? Ez az egy hangfal, 120 000. Másik hangfal, még 120 000. Összesen 240, ha jó szám. Meg az erősítő. Az is azt hiszem 50 000. Nem tudom. Úgyhogy, ja, lehetne így csinálni házi bulit, bazd meg. Hívnánk az irigyeket. Házi buli, háztőj, hangfallal. Lehetne kerti parti, medence, hangfal, kerti parti, minden, bum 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 bum. Hát mi lehetne? Csak hát. Nincs senki. Nem is baj. Majd ha jössz, akkor majd meghallgatod a hangfal. Bátyám most rendelt Blu-ray lemezet, meg Blu-ray DVD írót is. Ja, eddig nem volt csak sima DVD író, de most már bátyám használja ezt a Blu-ray-t. Nem mindig pornókat tölt rám úgy.
A bátyám szobája. Na. Biztos lehetett látni, nem? Hoppá. Ezután meg én azt megvan, akkor megyek, csinálom a terelgetést, itt meg a bátyám géptelme. Ja. Bátyám géptelme, gépháza. Na. Ott van mi? Az irigyek wifi-je. Nézd csak. Milyen wifi-nk van, bazd meg. Meg jó, hogy nekünk nem szakad még. Vagy négy antennás, vagy 4-5, vagy mit tudom én. 16 000 forintos wifi délink. Így vagy. Így jó, mi? Tetszik? Nem. Ez a wifi, így ez. Ja. Ott a modem. A modem, az OPC modem. Így balos, lesz 10. Ilyen balos ki. Bátyámnak kéne takarítani, mert nem az én helyem. Ja. Nyomtató. Mi van itt? De abban már nincs. Mit tessak még? Hát itt mutatok is valamit. Itt ez ilyen kunyhóla, vagy nem is kunyhóla, hanem csoda, még nem szakad le alattam. Ez ilyen, látod, ilyen, nem is tudom, nem is pince, hanem nem tudom. Nem szakad le alattam, mert remélem, hogy nem szakad le, itt vannak itt. Ezt sem. Watch Dogs, itt van fenn, nem is használom. Ezt is. Jó. Úristen. Fú, badai. Ja. Régi videókártyám. Vagy nem, de. Jó. Bazd meg, majd beveltem ebbe a falba a fejem, bazd meg. De pókhálós itt. Hú, bazd meg, elég volt kijönni. Hú, bazd meg. 8 perce már megy. Na. Akkor, hát ennyi. Majd egyszer fogom mutatni a izét is. Mi az? Kint a kertet, ha amikor mamám is elmegy, és akkor úgy. Ja. Figyelj, milyen szar lépcső, figyelj. Bocsabban fogtam a mikrofont. Ilyen kacskaringós ugye lépcső ezt néha. Szerinted? Nem tudom, lehet, hogy találni. Ezt a kacskaringós, bazd meg. Bazd meg, fasz. Na! És most jövünk az én kis üzembe, a helyembe, a titkos helyembe, ahol én élek. Ez az én birodalmam. Ez a én birodalmam. Ja, a birodalmam. Eddig már összeszedtem kint a leveleket. Úgy látom, már megint van. És so. Ahogy látod, összeszedtem ott. Falvén látod. De még ott vannak, ami... Vagy még
később. Nagyjából már szedtem akkor is. Szevasztok gyerekek! Hello, Irigy! Ilyen vagyok én már, mi? Na, akkor ennyi lett volna. 10 perc megy. Ja. Jaj. Fel is töltöm már azonnal. Úgyhogy. Most nem mondhatom, azt nem mondom, hogy ha tetszett, akkor lájkod, mert ne lájkod, mert tudod, nem nyilvánosba rakom fel, és ha lájkolnád, akkor látják a mások is, hogy a lájkoltad. És az nem lenne jó. Légy ne lájkold! Köszi! Akkor egyé. Szelebup! Még van belőle, szelebup, szelebup. Ja! Na, szevasztok gyerekek!